Ez egy üzenet a magyar kormányból. A Plaxia vírus elpusztította ezt a földet. Miután Magyarország és Ukrajna határáról érkezett az országba, a vírus olyan gyorsan kezdett terjedni az ország nagyobb városaiban, mint a városi területeken, hogy a vírus elterjedjen. A Plaxia vírus más változataival együtt gyilkosságot szít a fertőzöttekben, és nagy számban a fertőzöttek ellen szinte lehetetlen leküzdeni. A belügyminisztérium, rendőrség és katonai minisztérium néhány napja vereséget szenvedett. Az összes infrastruktúra teljesen megsemmisült, és a lakosság körülbelül 78%-a meghalt. A kormány összeomlott. Meghalt Áder János köztársasági elnök és Orbán Viktor miniszterelnök. Javasoljuk, hogy kerülje a nagyobb lakott területeket, különösen Budapesten. Ahol nagy számban vannak, ott nagy számban lesznek fertőzöttek. Utazzon az észak-magyarországi hegységbe, mert a vírus tovább terjed, és a lehető leghamarabb nukleáris rakéták csapnak le. Ez a Duna TV utolsó adása. Magyarország megszűnt létezni. Köszönöm és viszlát mindenkinek!